Sziasztok! Ebben a videóban ismét érkezem nektek egy ilyen hétvégi ebédmenü ötlettel. Amúgy hétvégi menünek hívom, de általában ez nálunk a vasárnap szokott készülni, mert szombaton viszonylag gyakran nem vagyunk itthon, de így legalább hétfőn nem kell főzni, és van mit enni első nap a héten. A mai napon ismételten csinálunk egy levest, egy főételt és egy desszertet, és amúgy meg a desszerttel fogjuk kezdeni, amit elkészítek, ez megy majd a sütőbe. Készülni fog egyszer egy kukoricakrémleves, egy ilyen kesudiós ázsiai csirke rizssel és egy brownie, úgyhogy ez egy ilyen fúziós nap lesz, úgy érzem. És azért is a brownie-val kezdem, mert akkor ezt összeállítom, mehet a sütőbe, és akkor amíg az sül, addig megcsinálom a kukoricalevest. Még meglátom, hogy krémlevest csinálok-e belőle, vagy hagyom így egyben a dolgokat, azt majd még kitalálom. És amikor a leves kész van, akkor állok neki a csirkének, és közben meg bekészítem majd a rizs. Szóval a lényeg, hogy nem kapkodok, ráérek, és így kényelmesen elkészítek mindent, hogy ebédre elkészüljön. És igen, a brownie-t azért is csinálom először, mert mi nem melegen szoktuk enni, ahogyan azt esetleg éttermekben fel szokták kínálni, és egy jó nagy gombóc vaníliafagyival. Mi azt szeretjük, hogyha már ki van hűlve, viszont megmarad ugye ez a ragacsos állaga. Na mindegy, szóval a brownie-val fogjuk kezdeni. A receptet mindegyik ételhez, mint mindig, megtaláljátok a leírásba, tehát azt most itt külön nem fogom mondani, max így közben, hogy most melyik alapanyaggal mit csinálok éppen, úgyhogy lássunk is neki. Ez a brownie receptem már évek óta megvan, mindig ezt használom, mert mennyiség szempontjából ez teljesen elfogadható, így kettőnk számára egy ekkora formába fogom rakni. Nem fogom kivajazni, mert majd sütőpapírral fogom kibélelni, hogy abból ki tudjam szedni kényelmesen. A vajat felolvasztottam, és ezt a cukorral, ilyen krémes állagúra fogom verni. Most ezt csinálhatod manuálisan is, de én szeretem ehhez legalább a kis kézi robot habverőmet használni. Raktam bele egy teáskanál vanília kivonatot, megolvasztottam a csokit, ezt most belerakjuk, és ezt is jól elkeverjük. Szerintem kulcsfontosságú az, hogy olvasztott csoki, meg holland kakaó legyen a brownie-ban. Persze csinálhatod sima kakaóval is, de nem ugyanez lesz. Alaposan keverd el, hogy meggyőződjünk róla, hogy nincsen benne liszt csomó sehol. És nézzétek, ilyen kicsit sűrű, de még folyékony állagot kapunk. És amit még rakunk bele, mert hát szerintem még mindig nem elég csokis, az az, hogy ugyanígy egy tábla étcsokit felkockázok, vagy hát felaprítok, amennyire csak tudom, és belekeverem. Most, hogyha neked otthon van ilyen csoki chipsed, vagy minek hívják ezt, ilyen csoki gyöngyök, azt is rakhatsz bele, el is hagyhatod, ez rád van bízva, de szerintem az ad még neki egy kis plusz intenzív csokoládé ízt. Na, mire itt felkockáztam a csokit, fel is melegedett a sütő, szuper időzítés. Ezt most alaposan így elkeverem, vagy hát igyekszem minél jobban elkeverni, hogy ne csak egy helyen legyenek a csoki darabkák.
Na és akkor most, hogy a brownie bent van a sütőben, nekiállok a kukoricalevesnek, és békönt fogok először egy kicsit, vagy hát lepirítani rendesen, és azt kiszedem, viszont a zsírjában fogom majd a krumplit, meg a kukoricát így megforgatni, és jól megfűszerezem, felöntöm egy kis vízzel, majd tejszínnel a végén, és ízesítem folyamatosan az ízlésünknek megfelelően, de a végén mindenképpen majd rögzítem, hogy végül miből mennyit raktam bele. Mivel a receptnek a kiinduló alapja mexikói kukoricaleves, ezért természetesen kis csípőset is fogunk belerakni, meg ilyen 5-6 féle fűszert is. És most úgy döntöttem, hogy végül majd leturmixolom, mivel majd krumpli is kerül bele, hogy akkor egy krémes ízt kapjak, és akkor a végén meg rá lehet rakni a bacon darabkákat. Sót egyelőre nem raktam hozzá, hisz a baconben van elég, úgyhogy majd amikor elkezd megpuhulni a krumpli, akkor fogom megkóstolni legközelebb, és akkor megnézem, hogy melyik fűszerből mennyit kell még esetleg belerakni, és akkor utána megy hozzá majd a tejszín a legvégén. Közben kivettem a brownie-t, mint láthattátok, elkészült. A leves is már jó úton halad. Mire itt összeállítok mindent a csirkével, addigra szerintem le is turmixolhatom. Azzal fogjuk kezdeni, hogy kesudiót lepirítok itt, hogy egy pici szint kapjon. Kiveszem. Ide rakom a csirkét, azt is lepirítom, addig, amíg úgy érzem, hogy megsült, és kiveszem, és csak utána jönnek a zöldségek, amiket tényleg csak egy pár percig forgatok meg, mert nem szeretném nagyon puhára, tehát hogy még legyen egy kicsit roppanos, és akkor itt van most 2 darab kápia paprika, 2 vöröshagyma, amiket ilyen kis durvább darabokra vágtam, meg 2 szál újhagyma, aminek a zöld részét azt félretettem, apróra vágtam, azt majd díszítéskor használhatjuk, és akkor ha belekerültek a zöldségek, egy kicsit megpuhultak, mehet bele a kesudió meg a csirke, és akkor megy rá a szósz. És akkor a szósz, amit már itt összekevertem, ez szezámolaj, halolaj, szójaszósz, gyömbér, bors, víz és kukorica keményítő, hisz attól lesz egy kicsit ez a ragacsosabb állagú majd a végén, de a pontos arányokat mindenképpen megtaláljátok majd, csak ezt már így összeállítottam, miután felvágtam a csirkét is apróra, hogy akkor az már legyen itt kéznél. Na, tehát akkor kezdjük a kesudiónak a lepirításával, és folytatjuk a többivel. Elkészültem mindennel, minden nagyon finom lett, mert közben nem tudom, vagy 100-szor kóstoltam. Mutatom természetesen azt is, miközben ezeket kitálalom, vagy amikor felvágjuk a brownie-t, de most a kóstolás ebben a videóban kimarad, hogy tudjunk ebédelni. Remélem, hogy tetszett ez az ebédmenü kombináció, vagy legalább valamelyik étel kedvet kaptatok, hogy elkészítsétek ti is. Írjátok meg kommentben, hogy
melyik tetszett a legjobban, vagy hogy esetleg nálatok mi lesz, vagy volt a hétvégi menü az elmúlt időszakban, nagyon kíváncsi vagyok. Én, mint mindig, megköszönöm, hogy végignéztétek, és hogyha tetszett, akkor megköszönöm, ha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára, találkozunk a következőben. Sziasztok!